5000 forintos vagy 100 forintos púderpufni. Próbáljuk ki. Nemrég beszereztem a Hudának ezt a kis púderpufniait, a kettő együtt volt nagyjából 5000 forint. Ezzel szemben ez a Shein-es nagyjából egy ilyen 5-6 darabos volt 500 forint körül. Elsőre a legszembetűnőbb különbség a púderpufnik vastagsága, ebben lényegesen több anyag van, mint a Shein-es változatban. Jól felveszi a púdert, nagyon puha, így az arcon is érződik, hogy van benne anyag, és szépen bele tudom nyomkodni a púdert a bőrömbe. Jöjjön ennek a 100 forintos változata. Nagyon érződik, hogy ez sokkal vékonyabb, viszont én ezzel is szépen bele tudom dolgozni a púdert a bőrömbe. Végeztem is a púderezéssel, és azt veszem észre a végeredményben, hogy minthogyha ez a hudás egy picikét több anyagot venne fel, és több púdert tudnék vele így belenyomkodni az arcomba, szóval egy hajszál vékonyabban, vastagabb a púderezés ezen az oldalon. Végeredményben pedig szerintem abszolút mind a kettő púderpufni teszi a dolgát, ezzel is nagyon szép púderezést tudtam elérni. Talán az élettartalma az hosszabb lesz a Hudának, mert tényleg érezhetően masszívabb az egész, de ezt leszámítva szerintem nem éri meg a Hudára beruházni, ez a Shein-es ugyanúgy teszi a dolgát. Remélem, hogy hasznos volt számotokra ez a videó, hasonló tartalmakért pedig ne felejtsetek el bekövetni.